Atyánk. Atya, apa, ősapa. Te a mennyekben vagy. Ég, égbolt, legfelső ég. Szenteltessék meg. Megtisztít, Istennek elkülönít. Neved, név, hírnév, személy. Jöjjön el, jön, eljön, megérkezik. A te országod, ország, királyság, birodalom. Legyen meg, megvan, meg lesz, megtörténik, beteljesedik. A te akaratod. Akar, akarat, elhatározás, vágy. Mint a mennyben. Menny, ég, égbolt, legfelső ég. Mint a mennyben, úgy a földön is. Föld, látható világ, földbolygó. Mindennapi. Mai napra való, létfenntartásra való, szükséges. Kenyerünk. Kenyér. Jézus Krisztus önmagát az élet kenyerének nevezi. Add meg nekünk ma. Add, ajándékozz, átnyújt, rábíz. Bocsásd meg. Elengedd tartozást, adósságot. Vétkeink. Tartozás, adósság, bűn. Mi is megbocsátunk. Elbocsát, elengedd tartozást. Ellenünk vétkeztek. Adós, bűnös, tartozik. Ne vigyél kísértésbe. Próbatétel, próbára tevés, megpróbáltatás. Szabadíts meg. Megment, megóv, védelmez. A gonosztól. Rossz, rosszindulatú, kegyetlen, romlott, szabadíts meg a gonosztól. Tiéd az ország, királyság, birodalom, uralom. Tiéd a hatalom, erő, csodatevő erő, hatalom, képesség. Tiéd a dicsőség, tekintély, tisztesség, gazdagság. Mindörökké, örökké valóság, örökkön örökké, korszakokon át, állandó, tartós. Atyánk, aki a mennyekben vagy, legyen szent a neved. Jöjjön el a királyságod, valósuljon meg az akaratod, a földön is ugyanúgy, ahogyan a mennyben. Napi kenyerünket add meg ma nekünk, és engedd el adósságainkat, ahogyan mi is elengedtük a mi adósainknak. És ne adj át minket megpróbáltatásnak, hanem szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd a királyság, az erő és a dicsőség örökké. Ámen.